Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi történik vele, mi az, amit ő átél, amit gondol jelenleg. Lássuk, nézzük, hogy mi van vele most. Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetével kapcsolatosan. Úgy látom, hogy ő erősen problémázik azon, hogy egy találkozás nem jött létre a szívének kedves személlyel. Akár te vagy ez, vagy lehet bárki más is. A lényeg az, hogy valaki vagy a családjából, vagy a vagy egy házban, házfelújítás, vagy házkarbantartás, vagy otthon végzett akármilyen tevékenység miatt ez a találkozó tulajdonképpen, vagy esemény is lehet, például egy születésnap, vagy egy buli, ez a találkozó nem jött össze, illetve ha össze is jött, nem úgy alakult, ahogy ő szerette volna. Lehet, hogy itt valami olyan dolog szólt közbe, amitől aztán ő nem érzi jól magát. De megnézzük akkor, mit jelent ez az örvendezés, hogy mi volt mi ez az esemény. Hát, itt nagyon sok minden lehetett. Elsősorban úgy látszik, hogy ami közbe jött, ami közbe szólt, ami eltérítette, vagy meghiúsította ezt a találkozást, az lehetséges, hogy mondjuk az égieknek a munkája, nem volt még itt az ideje ennek a találkozásnak, vagy valami olyan dolog nem teljesült, energetikailag beszélek itt mindenképpen, ami aztán lehetővé tette volna így a találkozást. Mondok egy példát erre, nem tudjuk elképzelni azt, hogy például ahhoz, hogy két ember találkozzon, lehet, hogy az egyiknek el kell érni a felelősségvállalásnak a bizonyos szintjét. Mert hogy ő neki ez lenne a feladata, vagy hogy gondoskodjon valaki másról, és annyira elfeledkezik így a nagy készülődésben, mondjuk, hogy például amikor hallom a hírekben, hogy egy gyereket elhagynak a bevásárlóközpontban, vagy ott felejtenek valahol, vagy elfelejtkeznek róla, mindegy, hogy csak egy pillanatra. A lényeg az, hogy elfelejtik. És akkor az a gyerek, hát van amelyik gyerek az nem áll meg egy helyben, hanem fogja aztán országvilág, és eltűnik, mire kezdődne, de az a lényeg, hogy ott abban a pillanatban ő megfeledkezett arról, hogy ez a gyerek, ez egy ilyen eltűnős gyerek, és ő belefeledkezett mondjuk a vásárlásba, a fizetésbe, nem gondoskodott arról, hogy az a gyerek ki legyen hozzám oda legyen kötve, fogja a ruhámat, mert például erre is meg lehet tanítani, hogyha én nem tudom fogni a kezét, akkor ő fogja a ruhámat, és akkor érzem, hogy ott van, és akkor nem tud elkallódni. Hát ilyesmire gondolok, hogy így van, amikor az égiek ilyen jellegű gondoskodást várnának tőlünk, magunkkal szemben például, felelősségvállalás szintjén, vagy bármilyen más gondoskodás szintjén, és ha nem teljesítjük, akkor így idézőjelesen jutalmazzák az életünket, hogy meghiúsítanak előre tervezett dolgokat. Ott mindig tudhatjuk, hogy ott valamit hát nem úgy csináltunk, ahogyan az nekünk az érdekünk, vagy a saját fejlődésünk érdekében állt volna. Így jelen esetben lehetséges, hogy át kellett volna neki, itt azt mutatják legalábbis a lapok, hogy itt neki
át kellett volna alakítani a saját haragját, dühét. Mondjuk lehet, hogy a találkozás előtt volt egy beszélgetés, amikor ő olyan dolgot gondolt egy mondatról, hogy ő benne előjött a sértődöttség. És nem tudta ezt a sértődöttséget leküzdeni, pedig azt hitte már, hogy ő megdolgozta ez ügyben magát, és mégsem. És amikor ezt így nem tudjuk leküzdeni, és azon vesszük magunkat észre, hogy már megint úgy viselkedek, mint régen, akkor bizony lehet ez a jutalom a régi viselkedés beaktiválásáért, hogy akkor nem jön össze egy fontos találkozó, nem jön össze egy üzlet, nem jönnek össze dolgok, de ez azért, mert ott visszaestünk a szerepünkbe. Ha asztrológia nyelvén akarom ezt megfogalmazni, akkor fontos, hogy az a leszálló holdcsomópont az jelöli ezeket az ösztönszerűen végzett tetteinket, mert hogy az már azt jelenti, hogy amilyen jegyben van, meg amilyen életterületet jelöl, ott az nekünk nagyon megy. Ott mi mindent tudunk, ott nagyon, és hogyha bármi nehézségünk van, akkor mi azt így reflexből tudjuk működtetni, de a feladat az nem ez. Az életfeladat az az, hogy a felszálló csomópontnak megfelelően éljünk, és például, hogyha ezt itt egy ilyen találkozás miatt ezt a folyamatot megszakítjuk és visszaállunk a régi ösztönszerű működésünkbe, na akkor ez a jutalom, hogy nem fog összejönni. És itt van ilyesmit érzek, tehát azért beszéltem ilyen sokat erről, mert itt nem azt jelenti, hogy a család közbeszól, itt nem azt jelenti, hogy itt olyan dolog, hogy olyan esemény történt, ami megakadályozta, hogy ne találkozzon, hanem azt jelenti, hogy ő maga nem volt képes egyfajta belső átalakulást megélnie, újra megcsinálnia, hanem visszazuhant egy régi sémába, egy régi működési mechanizmusba, és ezt jutalmazták, idézőjelesen, ezt jutalmazták fönt azzal, hogy valami közbe jött a találkozónak, ami aztán így, hát ilyen nehezen éli meg. Na nézzük még a veszteséget. Hát nagyon dühös emiatt aztán, hogy a vágyai hoppon maradtak, tehát hogy ő hoppon maradt és a vágyait nem tudta, vagy nem teljesültek. De igazából hát értem, én teljesen megértem. Viszont ami még itt közben eszembe jutott, hogy valaki megkérdezte, hogy én miről beszélek itt, meg miért fontos ez, azért, mert ez a lényeg. Ezért élünk, amiről itt elmondom, és a hétköznapi életünkben ezt éljük meg, hogy a vágyaink nem teljesülnek, de sosem fognak, ha nem tudjuk, hogy mit nem csináltunk jól. És én arra szeretnék példákat mondani, hogy mit nem csinálunk jól, amikor ez történik, vagy az történik, hogy megértsük, hogy mi a következménye a tetteinknek, és pontosan ezt a felnőtté válást, amit itt mondtam, ez a valódi felnőtté válás, a felelősségvállalás saját magunkért, hogy ezekre hozok példákat, és hát ha úgy magunkra ismerünk, és akkor így megtudjuk, hogy ez volt az akadálya akkor a múltkor annak, vagy az volt az akadálya, és akkor így akkor előbbre jutunk, és legközelebb talán nem követjük el ezt a hibát. Na megnézzük akkor, hogy te vagy esetleg ez a személy, akivel nem sikerült a találkozója, illetve hogy hogyan gondol rád. Úgyhogy a kérdés az, a következő kérdés az, hogy mit gondol a nézővel kapcsolatosan ez a szeretett személy, ha rágondol, hogyan gondol rá, mit gondol róla, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan, ez itt a kérdés most vele kapcsolatban. Oh.
Hát azt hiszem, hogy nem nagyon kell magyarázni azt, hogy az előbbi eset az valószínűleg hozzád kapcsolódott, mert azt mondják a lapok, hogy bizony egy meghiúsult találkozás veled az, ami őt most pillanatnyilag gyászba borította, ledöntötte a lábáról, kész van tőle teljesen, és úgy érzi, hogy ez igazságtalan is az élettől, nem egy nagyon szerencsés fordulatnak éli meg, na nézzük akkor itt a kevés pénzt, hogy hihetetlenül rosszul éli meg. Bizony, nagyon sokszor nem tudjuk azt, hogy miért történik velünk újra és újra azok a nehézségek. Hát azért, mert amint mondtam az előbb, hogy bizonyos ösztönszerű működésünket le kell cserélni valami nagy, pont az ellenkezőjére. Egy olyanra, amiről annyira óckodunk, hogy de én nem akarok, én azt nem akarom csinálni, és nem akarjuk elfogadni, hogy lehet, hogy annak lenne értelme. Nagyon sokszor mm, kérdeztek tőlem már ilyet, és amikor azt tanácsoltam, és megfogadták, hogy akkor csinálják meg, bármennyire is nehezükre esik, illetve az én saját életemben is történtek ilyenek, akkor utólag kiderült, hogy az volt a jó lépés. Tudjátok, biztosan hallottátok már ti is azt a mondást, hogy a könnyebbik út az csak könnyebb, de nem jobb. A nehezebbik út az végül jobbnak bizonyulhat, és erről van szó valójában, hogy a könnyebbik utat azt mehetünk végtelenségig, és könnyen is megyünk rajta, de nem jutunk vele sehova. A nehezebbik úton meg, hát lehet, hogy szenvedés vár is, és akkor előbb-utóbb el tudunk valahova jutni. Itt erről beszélnek, hogy itt megint egy ilyen hosszú távú, tehát a változásnak a hosszú távú megnyilvánulására lett volna szükség, ahogy az előbb is mondtam, de visszacsúszott a régi ösztönszintbe, például ami jött az előbb, hogy valami megsértődött. Lehet, hogy mondtál valami olyat, ami neki bekattant, egy régi emlék, és akkor ezt ő nem tudta felülírni. Ilyenkor szoktunk egyébként visszacsúszni, és amikor ő nem tudja felülírni, vagy valaki más, akkor bizony olyan, mint hogyha ez magával hozna egy csomó rossz dolgot, hogyha egyszer valami elromlik, szokták mondani, akkor jön a baj csőstől. Igen, mert ez hozza magával a többit. Tehát, hogyha egyszer visszacsúszunk az ösztönszerű működésünkbe, az, ami nekünk könnyen megy, ahol biztonságban érezzük magunkat, az nem jó nekünk. Merni kell kockáztatni és változtatni, piciket elég, és akkor, de azt maradjunk meg. Itt nem történt meg, ezért van ez, hogy ez így nem jó közöttetek. Vagyis hát ő úgy éli meg, hogy nem jó, és mondom, hogy az lehet, hogy csak annyi, hogy te olyasmit mondtál, vagy tettél, ami őt egy régi dologra emlékeztette, és akkor ő hátraarcot csinált, és visszament a régi működésébe, pedig már egészen jól kezdett mondjuk alakulni kettőtök között a dolog. Na megnézzük még itt ezt a fájdalmat. És nem tudjuk, amikor ilyen történik, hogy már kezdett jól alakulni a dolog, aztán hirtelen mégis rosszra fordultak, hogy mitől történt. Hát ilyentől. Ennyi elég hozzá, hogy van egy reflexzerű viselkedésünk, és az elronthatja az egészet. Itt is, például itt olyan is jön, hogy lehetett a beszélgetésetek akár anyagiakról is, és az anyagiakhoz való lelki hozzáállás, ez akár a múltban is lehetett probléma, és ha most ismét szóba került, akkor ez okozhatta benne azt a törést, ami mondjuk arra késztette, hogy jó, akkor most egy kicsit hátrébb lépek,
Mert hogyha neki nem fontos annyira az anyagiak, mint én nekem, akkor lehet, hogy ki akar használni, és akkor úgy bekattan az előző sémája, hogy hát persze, mert a múltkor az is kihasznált engem, és akkor már mindjárt nem is fog összejönni a találkozó, bárhogy is alakul. Tehát ilyen apró dolgokon tudnak elcsúszni, és ezt hívják, erre mondják azt, hogy tudatosak vagyunk, hogy ha mondunk valamit, akkor tudjuk, hogy mit mondunk, és a másik mit ért alatta, mert ha tudjuk, hogy ő nála ez milyen húrokat fog megpengetni, akkor ki tudjuk még korrigálni azt, hogy ja, hát figyelj, nem úgy gondoltam, hogy például ezt az anyagiakat, hanem így lehet korrigálni, de ehhez nagyon tudatosnak kell már lenni. De hát pont ezért csinálom a videókat, hogy egyszer csak eljutunk előbbre. Hát na megnézzük akkor, hogyan érez a néző iránt ez a szeretett személy, mit érez a néző iránt, mit érez iránta, mit érez iránta, mit érez a néző iránt. Két variáció van, ha te idősebb vagy, mint ő, akkor reméli, hogy ezek a találkozások, azokat mondjuk nem veszed annyira komolyan. Most valamiért ez jött, hogy nem veszed annyira komolyan, mert ő még mindig ezzel a nehézséggel küzd, valahol tulajdonképpen tudat alatt küzd ezzel a kor problémájával. Itt most határozottan azt érzem, hogy ő tudat alatt küzd ezzel. Nem tudja, maga sem tudja ezt pontosan, hogy valójában ez a baja, mert hogy például ilyen, amit az előbb mondtam, hogy a anyagiakhoz való hozzáállás, a te tapasztalatod alapján már tudod, hogy nem olyan lényeges, ő meg még esetleg abban a korban van, amikor még ő felhalmozó állapotában van, és nem tudja ezt megérteni, hogy mondhatsz te mondjuk ilyet így az értékekkel, vagy anyagiakkal összefüggésben. Ez volt az egyik variáció. A másik variáció pedig az, amikor nem téged jelöl itt középen ez az özvegyasszony, hanem valaki mást, aki állandóan bekúszik az ő veled kapcsolatos érzései közé, lehetséges úgy, mint egy anyafigura, aki a találkozásokat még régebben is állandóan a találkozásait, a randiait mondjuk megkeserítette, és mindig úgy lett vége végül is a randiának, hogy abból ő vesztesként jött ki, és most is valahogy úgy éli meg a veled kapcsolatos dolgokat, mint hogyha még mindig az uralná az ő életét, még mindig ez az anyafigurának az árnyéka lenne ott az életében, és a ti kettőtök találkozásában is. Na, megnézzük, hogy mit jelent itt ez az özvegyasszony. Mit jelent az özvegyasszony? Elképzelhető, hogy amikor aktív volt még ez az esemény, amiről itt az özvegyasszonnyal az előbb mondtam, akkor lehet, hogy úgy tudott csak elmenni a találkozóira, hogy hazudnia kellett, és nem tudott őszinte lenni, se ahhoz, akivel találkozott, se ahhoz, aki ez az özvegyasszony. És lehet, hogy valami olyan történt most, vagy olyan történt köztetek, amiben benne tette ezt az emléket tette elevenni,
és valamiért akár neked kellett hazudni, akár valaki másnak kellett hazudni a kettőtök találkozása miatt, ezért érzi azt, hogy, vagy ezért jött vissza azt, hogy az ő találkozói azok mindig hát veszteséggel járnak, és nem tud felhőtlenül örülni neki, pedig nagyon nagy reményekkel van iránta mindig. Na nézzük még itt a veszteséget. Elgondolkodhat azon is, hogy a kettőtök találkozásából esetleg te milyen hosszú távú terveket szövögetsz. És lehet, hogy ez őt például megriasztja, vagy megriasztotta. És például ez az, ami emlékeztethette őt egy régi eseményre, és ez lehetett az például, ami miatt aztán végül is nem jött össze a találkozó köztetek, vagy ha össze is jött, ő mégis úgy érezte, hogy jaj. Tehát, hogy itt akár te tettél egy hosszú távú kapcsolatra utalást, ami alapján nála bekapcsolt a vészharang, és akkor kihátrált valamiből, pedig valójában itt van az elején, hogy ő nagyon szerencsésnek is érzi magát, hogyha így veled lehet, és nagyon várja is ezeket a veled való együttlétet, és megjelenik minden ilyen jellegű pozitív nap is, hogy valójában sokat jelentesz neki, de mégis. És azt hiszem, hogy azért, mert itt a háttérben még nagyon sok feldolgozatlan élmény van. Például ugye, ami az első kérdésnél is kijött, hogy bizony ő vissza esett a régi mintájába, és akkor ugye az égiek sem támogatták a kettőtök találkozását. Na megnézzük, hogy mire lehet számítani, tehát mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, mire számíthat a néző a következő néhány napban ettől a szeretett személytől. Láthatóan itt a vágyak azok továbbra is nagyon fontos szerepet töltenek be, nagyon fontos lesz az ő életében mindenképpen. A találkozáson gondolkodik, na nézzük egy váratlan találkozáson ráadásul, na nézzük a találkozást, a látogatást. Hát lehet, hogy itt akár munkaidőben, vagy a munkával összefüggésben tervezgeti itt a találkozást. Na még akkor nézzük a fájdalmat, a szomorúságot. Ahhoz viszont, hogy ezt meg tudja tenni, ahhoz viszont először neki ezt az előbbi dolgot, amiről visszaemlékezett, azt tulajdonképpen fel kell dolgozni, hátra kell hagyni, meg kell magában emészze azt az eseményt, hogy aztán hogy tudjon újra találkozni veled. Nem tudom, hogy mi történt ott konkrétan, a lényeg az, hogy ő benne egy régi emléket, egy régi sebet szakított fel valami, és ezt ő úgy reagálta le, hogy visszamenekült a régi mintájába, és akár bedurcizhatott, akár megsértődhetett, akár csak gondolatban történt ez. A lényeg az, hogy mivel ő régi sémáját vette elő, ezért történhetett valami, ami miatt aztán a tervei dugába dőltek, és itt most az látszik, hogy a következő időszakban próbálja ezt helyrehozni, mert a vágyai ott vannak, hogy majd ez sikerülni fog-e vagy sem. Ez mindenkinél más lesz, mert hogy ez attól függ, hogy ő mit fog képes-e
túllendülni ezeken a régi negativitásain, vagy beleragad. Ezt majd meglátjuk. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek a videót, és köszönöm a lájkot, a kommenteket, és mindenkinek minden jót kívánok addig, ameddig újra találkozunk. Sziasztok!